A Ceres a naptól számított legközelebbi. A belső naprendszer egyetlen törpebolygója, melyet 1801-ben fedeztek fel a Mars és a Jupiter közötti hatalmas űrben barangolva. Így ez lett a legelső olyan világ, amelyet az aszteroidaöv rejtélyes lakói közül megpillantottunk. Méreteit tekintve a Ceres a kisbolygóöv óriása, de a mi világunkhoz képest aprócska égitest, hiszen átmérője alig 1000 kilométer, ami nagyjából akkora, mint a texasi állam szélessége. Így ha a Földet egy kosárlabdának képzeljük, ez a törpebolygó csupán egy pici érmének felelne meg. Szerkezetét tekintve átmenetet képez a sziklás égitestek és a fagyos világok között. Mivel külső kérge alatt egy vastag, vízjégből és agyagásványokból álló köpeny húzódik, míg a legbelső magját a bolygónkhoz hasonló sűrű, nehéz kőzetek alkotják. Felszíne sötét és kráterekkel sűrűn szabdalt. Szürke portakarója alatt titkokat rejt. Ám a sötétségből vakítóan világító, fehéren fénylő foltok emelkednek ki a mélyből. Mivel a felszínre törő sós vízű oldatok visszamaradt szódabikarbóna lerakódásai ragyognak a napfényben. Ebben a csendes világban nincsenek tomboló szelek vagy sűrű gázokból álló felhők. A ritka és vékony atmoszférát csupán a napsütötte jégből elszökő vízpára alkotja, mely időnként lágy fátyolként burkolja be a kopár és fagyos kráterek peremét. A törpebolygó belső aktivitása a mai napig komoly meglepetés a csillagászok számára. Ugyanis a fagyott kéreg alatt egykor kiterjedt, sós vízű óceán hullámozhatott, ami a mai napig képes gejzírszerűen, kriovulkánokon keresztül sós sarat lövelni a felszínre. A gázóriásokkal ellentétben a Ceres nem rendelkezik saját gyűrűrendszerrel. Ám a kisbolygóöv legnagyobb tagjaként egymaga teszi ki a zóna teljes tömegének egyharmadát. Gravitációjával folyamatosan formálva és terelgetve a körülötte keringő kisebb aszteroidákat. A külső bolygókkal ellentétben a Cerest egy űreszköz nem csupán gyorsan meglátogatta. A NASA Dawn nevű szondája 2015-ben pályára állt körülötte, és évekig vizsgálta a felszínét. Így ez lett az első olyan törpebolygó, amelyet egy ember alkotta szerkezet közelről térképezett fel. A felszínéből kiemelkedő Ahuna Mons a naprendszer egyik legkülönlegesebb hegyvonulata, mivel nem tektonikus lemezek gyűrődésével, hanem egy gigantikus jégvulkánként született meg, amely folyékony sós vizet és jeget préselt a magasba, fagyott kupolaként magasodva a táj fölé. A törpebolygó tengelyferdesége elenyésző, így nincsenek a földihez hasonló igazi évszakok. A Ceres nagyjából 4,5 földi év alatt kerüli meg a központi csillagunkat, miközben a kráterek mélyén lévő, örökké sötét zugokban milliárd éves vízjegek bújnak meg a fény elől.